Köszönöm Istenem az édesanyámat, ami ő lényegben nem ér semmi bánat. Körülve szélasztó áldó szeretettel, értem éjjel, hogy dolgozni a testem. Áldott teste lelke, csak életem fáradt. Köszönöm Istenem az édesanyámat. Köszönöm a lelkét, melyből reggel, este imádság száll hozzám. Köszönöm a szívét, mely csak értem dobban. Itt a földön, senki sem szeretek jobban. Köszönöm a szemét, melyből jóság áll. Istenem, köszönöm az édesanyámat. Te tudod, Istenem, milyen sok az álma, aki vigasztalat, oltalmadat várja. Leborulva kérlek, gondolj legyen rájuk, hiszen szegényeknek nincsen édesanyja. Vigasztald meg őket áldó kegyelmeddel, nagy nagy bánatukat takard el, temesd el. Áldom édesanyám járását, kevését. Áldom meg könyvhullását, áldom meg szenvedését. Áld meg imádságát, melyben el nem fárad. Áldom meg két kezeddel az édesanyámat. Hallj meg, jó Isten, a legbuzgóbb imámat. Köszönöm. Köszönöm az édesanyámat. Tisztelt gyülekezet, nagy tiszteletű úr! Ünnepelve öltöztettük szívünket és a lelkünket, hogy ezen a napon együtt köszöntsük a drága édesanyákat, nagymamákat és dédmamákat. Emlékezzünk azokra az édesanyákra is, akik már nem lehetnek közöttünk. Fogadják olyan szeretettel ünnepi csokrunkat, mint amilyen szeretettel mi készültünk erre a kedves alkalomra. Énekkarunk első műsorszáma után Uzsonyi Dezsőné saját anyák napi versét mondja el, hallgassák jó szívvel. Nagy helyetlen, örénkből, nyílik a vargirány.
anyai örökség. Barátok jönnek-mennek, ahogy a nők öregszenek. Üzdöm bárhová sors, magyar vagy, bárhová élsz, magyarul álmodsz, magyarul sírsz. Lakóhelyed a Tisza mellett, otthonod, ahova anyád terve. Otthonod a ház, a kert, s a körbevevő sok faár, az a sok szép szó, amit tanított anyád. Mint csepegteket néz, mint tiéd, bármerre, mint a magyarok írják. Magyarságodra büszke légy. Van szebb szó, mint édes anya, aki a testedet táplálta. Anyanyelved a magyar szó, anyakönyvben írták neved, körülvett az anyai szeretet. Anya tejjel táplált téged, anyai örökség is a tiéd lesz. Anyák napján megköszönjük az édesanyai szeretetünk. Legyen minden nap anyák napja, vegyük mindig ölelő karunkba. Babusgassuk, szeretgessük, nap mint nap a múltra emlékezzünk. Szép emlékek, emlékképek, apró pici kicsi tettek. Szeretettel, tisztelettel, életteli vidámsággal, hálás szívvel és jósággal adjuk vissza, amit kaptunk. Az édesanyai szeretetünk. Szeretet nélkül nem tudunk élni, mert a világon a legjobb dolog. Nem kell tanulni, szívből árad mindig, nem csak a szeretet ünnepén. Emlékezésre is szeretet kell, mert akit szerettünk, azt nem felejtjük el. Csepegtessük mi is, mint édes mézet. Szeretettel fogjuk a kezét, fájdalmákat gyógyítgassunk, hogyha éhes, enni adjunk. Megköszönni úgysem tudjuk, amit értünk tettek. Az édesanyák ünnepén szívünket kitárjuk. Áldásod, jóságod, jó szívvel köszönjük. Mint csillag, életünk egén világítottál. Körülveszünk, átölelünk érte imádsággal. Az Isten sokáig értesse még nekünk, hogy az anyák napját együtt köszönhessük. Bye.
Kicsi szívünk és szánk azért, mert van nekünk hívő édesanyánk. Áldásod ad rájuk, áld meg az életük, legyen mindig vidám, hangos az énekük, hisz ők tetszik szépén életünk hajnalát, virággal köszöntünk minden édesanyát. Palla Piroska, illetem az unokát. Nagymama, tudom, hogy vártál, reménykedtél és úgy izgultál. Nem is láttál, de már szerettél. Minden. Aztán egyszer megszülettem, könyvfátyor ült szép szemeden. Két karodban elringadtál, meghatottan így suttogtál. Hát itt vagy, kedves, megérkeztél, nagymama csillaga lettél. Azóta imádjuk egymást, mert én lettem a kis unokád. Elhozom neked
szépen a hulló csillagot, zsendőr mezőkről az édes illatot. Elhozom én onnan néhány szép világot, s megáldom neked az egész világot. A nagymama, veszkedett, de fogja a kezemet. Elvezet a gondon át minden félős unokát. A nagymama lába fáj, mégis velem szaladgál. A nagymama elingat, simogat és puszillat. Hallgatom, hogy mit mesél az ő álma éne. Fákoni Katalin dallal és virággal. Kinyílott a rózsa anyák ünnepére, illatos csokorra bőven jut belőle. Aki éltünk annyi, és oly szívesen fáradt, dallal és virággal köszöntjük anyánkat. Az én anyámról nincs helyen ruhányom, az én anyámnak nem is álljanom. Sőt helyen az égessé csak látom, kivéres voltál elhagyom. Az én anyámnak nincsen semmi észre, könnyed imád, veszem én ragyom. Most nem is érzik, hogy én nagyon régen, oly boldog tavaly szomorúnak nekem. Az én anyám egy olyan szerű asszony, sohasem tudnak mi az. Befejező műsorszámaként kérjük énekeljék velünk együtt Petőfi Sándor Távolból című megzenésített versét, amelyek szövegét átadtuk a templomba jövetelkor. Harmonikán Ferenc József kísér,
templomba való kimenetünk után, köszöntsük együtt május 1-én a tavaszt, a megújuló természetet, a szeretetet.